Anya, nagyon fáj a hasam. Persze, mert állandóan telefonozol. Nem is. Anya! Mi van? Piros. Mi? Nyugi kincsem van minden. Köszi. Hello, Betty, képzeld el, nagy lány lett. Anya, nem áll! Anya, ott aludhatok a Krisztánál. Oké, de mit fogtok csinálni? Csak a szokásos, beszélgetünk meg, filmezünk. Akkor mehetek? Oké. Köszi. Elnézést. Elnézést. Jó napot, miben segíthetek? Ki tudnád mondani, hogy merre találom a Beticeket? Mit? A Beticeket. Mondd már hangosabban. Betét. A betétek. Halkabban. Van éjszakai, van normál, van vastag, van tisztaság. Anyuci. Igen? Apa rám szólt a buszon, hogy adjam át a helyem egy néninek. Nagyon helyes, ilyen udvariasnak kell lenni.